Egy nagy igazságot kaptam meg most privát üzenetben, és ezt elfelejtettem, ezt el is akartam nektek mondani ugye a szexualitáshoz és a szexuális traumakötéshez, hogy az a helyzet, hogyha megkérdezed az empatákat, narcisztikus áldozatokat, vagy aki narcisztikussal volt kapcsolatban, akkor az az igazság, hogy az első szexuális együttlét az nem is egy olyan nagy dolog. Tehát nem is mondja azt, hogy az olyan borzasztóan jó volt. Az első nem volt borzasztóan jó. Pont ez a lényeg. Tehát pont ez igazolja, amiről beszélek, hogy fokozatosan egyre jobb és egyre jobb. És egyszer csak azt veszed észre, hogy óriásit változott a szexuális együttlét, meg a szexus. Hatalmasat. És az a furcsa az egészben, hogy inverse kommunikáció van. Hogy nem csak te mondod ezt, hanem ő előre mondja neked, hogy Úristen, egyre jobb a szex köztünk, érzed te is, ó igen, és elmondja, szintet lépett a kapcsolatunk. Tehát, hogy jobb a szex, jobb a szexuális együttlét, szintet lépett a kapcsolatunk. Sőt, nagyon sokszor elmondja a narcisztikus, hogy neki van egy bizonyos szexuális együttléttől még inkább szintet lépett. Érzed, hogy szintet lép a kapcsolatunk? Ezt nagyon sokszor elmondják. És a szexualitáshoz köti a szintlépést. Tehát erről beszélek. Ugye, hogy milyen jó közöttünk a szex, milyen intimitás van közöttünk, milyen szexuális együttlét és milyen intimitás van köztünk. És a jó narcisztikus, aki nagyon-nagyon igényli, és nagyon jól tükröz, annak a hétköznapi intimitása is erős. Ami azt jelenti, hogy átölel, mindig ott van, taktilis, érint. Ugye ezek nagyon fontosak, ha érzékeli, hogy neked erre szükséged van, eszméleten erősen csinálja. És tudjátok, mi a durva? Az, hogy mondjuk az A-rekeszben ilyen, a B-rekeszben meg teljesen más. Ugye erről beszéltünk, a szexualitás is teljesen más lehet. A B-rekeszben egy tök más nő vagy férfi lehet. Ugye van ez a mondás, hogy minden nő vagy minden férfi más, minden nővel vagy minden férfival más és más. A narcisztikus ez fokozottan igaz. Mindig más és más. Jó, tehát a kezdeti szexus az nem egy nagy truváj, nem egy nagy csoda. De szépen, fokozatosan egyre jobb, és gyorsul bele, és a végén azt érzed, hogy Úristen, hát ilyen szex az életemben nem volt senkivel. És ezt ő mondja is neked, tehát mantrázza is neked, hogy te is úgy érzed, hogy ez milyen fantasztikus, és hogy milyen jó együtt lennünk, és elmondja, hogy neki is olyan fantasztikus, életében nem volt ilyen jó a szex, nekünk olyan jó a szexuális szagunk, ami persze nem igaz. Mert ő tükröz, érzi belőled, és ezért az egészet így hype-olja rajtad keresztül fölfelé. És így alakul ki ez a típusú szexualitás. Megváltozik minden, képes megváltozni mindent, a szerepeit, stb. Mindent elmond, hogy neki az orgazmusa is megváltozott, minden megváltozott. Persze a dolog nem feltétlenül igaz. Jó, tehát a szexualitás az egy hatalmas, a szexualitásban iszonyat manipuláció van, hatalmas fegyver, és magát a szexualitást is használja manipulációnak. Tehát a B és C-rekeszben is, vagy a D-rekeszben is vannak szexualitások, sőt, a szexualitást ilyen szekvenciálisan használja. Tehát, hogyha valakit rekeszbe akar tartani, külső periférikus rekeszbe van az illető, akkor eljátsza ezt, hogy ő csak ritkán tud vele lenni. Iszonyatosan akar, de az ő élete olyan, ilyen, meg házas, meg partnere van, meg minden, nem tud. Onnan nem tudok elszakadni, iszonyat az életem, stb. De te Úristen, nekem csak ennyi van, ennyi szabadság, amikor vele találkozok, és 2 hétben egyszer tud vele találkozni. Az a másik szerencsétlen meg megőrül érte, alig várja a 2 hetet. És kialakítja a traumakötést, hogy nem lehetek, de mégis lehetek, nem lehetek, de mégis lehetek. Tehát ugye, és akkor időközönként egyszer-egyszer szexel vele. És ez iszonyat kötésbe rakja őt is. Az egész arról szól, hogy ő biztosítani akarja magának a stabilitását. És amíg egy normális, egészséges embernél ehhez elég egy ember, hogy egy stabil párkapcsolatot érezzen, és azt érezze, hogy társa van. Neki nem, neki több kell. Neki több kell, és ugye nyilván a stabilitás, az intimitás látszólagos kialakításához a szex hozzátartozik. Ezért háromszögel a narcisztikus. Nem azért háromszögel a narcisztikus, mert feltétlenül élvezi, hanem azért, mert ez létkérdés. Ez egy létkérdés. Érthető? Tehát ez egy nagyon fontos kérdés, hogy nála ez létkérdés. Tehát minden kapcsolathoz érdek és ellátmány alapon áll. Míg te érzelmi alapon állsz hozzá. Az is, akit manipulál a C-rekeszben, a B-rekeszben, a D-rekeszben, az A-rekeszben, mind úgy áll hozzá. Neki csak ez jó. Ha valaki érdek alapon áll az ő kapcsolatához, abból ki fog lépni abban a pillanatban, mert ő jogosult ellátmányt kapni, nem a másik. Hát ugye ez a dolog lényege, hogy fantasztikusan erős
ez a drive, ez a hajtóerő, és ez a hajtóerő jön belülről, mindig beszélünk ugye a negyedik rétegről, amiről külön direkt nem beszéltem, mert ezek a hajtóerők, a szerzés, a biztonság őrülete, a Úristen, legyek valaki, az önbecsülésem, és táplálnom kell az önérzetem, az önbecsülésem, hogy én maradjak valaki, hogy Úristen, is mindig kellenek a megerősítések, és minden, és a stabilitás, a biztonság, a pénz, mert különben kivettetődök, Úristen, és nem léphet túl. Jaj, nagyon kell, vissza kell. Mi az, hogy ő boldog lesz? Mi az, hogy ő szabad lesz? Nem lehet. Mi az, hogy túl tud rajtam lépni? Hát a csodán, hát én rajtam túl lehet lépni, túllép. Érthető? Na, hát ugye a szexusról ennyit. És nagy fegyver. És érdekalapon használja. Ez a helyzet.